És mi van Tomival? Till Attila részben saját élményeiből összeálló filmje betekintést enged a függők életébe, akik támaszai lehetnek egymásnak a nehezebb percekben. A film a mai Magyarország látlelete, kordokumentum és vita alap. Sanyi és Pali, a két alkoholbeteg, együtt keresik haverjukat, Tomit, aki már több anonim alkoholista gyűlést kihagyott. Próbálnak józanok maradni. Sanyit 5 éve a függősége miatt hagyta el felesége és a lánya, azóta új életet kezdett és nem iszik, Palinak viszont elég egy kis lökés, hogy újra igyon. Tominak valószínűleg már ennyi se kell. A két barát Budapest utcáin versenyt fut az idővel, hogy megtalálják és megmentsék Tomit. Megható és izgalmas története a barátságnak és kitartásnak, Túróci Szabolcs és Polgár Tamás főszereplésével. Minek iszol energiaitalt? Mert megnyugtat. Igen. Szerintem apát láttam előbb az utcán. Se látott, igen? Ha be vagyok, baszva, az a baj. Ha nem vagyok be, baszva, az nem baj, de nem jó. Tomi! Sziasztok, Sanyi vagyok, alkoholista. Sziasztok. Ma este gyilkolunk. Gyilkosság történt a Pirandello színész otthonban. A jól ápolt parkkal körülvett tornyos villában békésen éldegél néhány visszavonult színészóriás. Ide költözik be Tolnai Tivadar is, akit annak idején egy Poirot-szerű szerep tett híressé. Az idill tökéletes, majdnem. Egy váratlan haláleset történik, ami Tolnai művész úrnak roppant gyanús, ezért a saját szakállára nyomozni kezd, és csak egy fiatal ápolónő segítségére számíthat. A bűnös ott van a színész otthon lakói között. Ne felejtsd el, ezek színészek, főállásban hazudnak, épp ezért lesz pokolian nehéz dolgunk, mondja a főszereplő. Kern András, Koltai Róbert, Jordán Tamás, Bodrogi Gyula, Pogány Judit, Bálint András, Hámori Ildikó, Bánsági Ildikó és Takács Kati mellett az ifjabb generációt Hermányi Marian, Elek Ferenc, Keresztes Tamás, Stefanovics Angéla, Bánki Gergely és Herceg Adrián képviseli. Ez a film egy egész színész generáció ünneplése, az ő jutalomjátékuk. Itt mindenki játszott már mindenkivel, ha nem is filmen, de színházban, ha nem is sokszor, de legalább egyszer. Fogalmaz a forgatókönyvíró Köbli Norbert. Mindenki gyanús, aki él. És az is, aki halott. Te egy legenda vagy. Legenda? És mi jár a legendáknak? Egy nagy büdös ló. Lepattanó. Kálmán és barátai megszállottan készülnek a gombfoci Európa-bajnokságra, ám pénzügyi okokból kizárják őket. Ekkor véletlenül hatalmas összeg érkezik a bankszámlájukra. A pöci foci megszállottjai tudják, hogy nem őket illeti a 100 millió forint, de túl nagy a kísértés, hisz így megvalósulhat mindannyiuk álma az EB. A főszereplő Scherer Péter mellett Elek Ferenc, Mucsi Zoltán, Györgyi Anna, Rába Roland és a milliárdos szerepében Patrick Duffy látható. Új magyar érzelmes sportvígjáték, tisztelgés a gombfoci előtt. Hogy tudtam, hogy ez lesz? Kézben tartom a dolgokat. Ó, a póni fasz! Sokat dolgoztam rajta, és találtam egy mecénást. Gombfocira ennyi pénzt. Szektorlapta. Vége? Dehogy van vége. Most kezdődik. Ugye nem gondoltátok, hogy ezt kihagyom? Ebben a kurva életben mindenkinek jár egy lehetőség. A pöci focisták. Szánalmas senkiházi banda.
Kár, hogy csodák nincsenek. De legalábbis sem velünk történik.